Na, nem politizálok. Megígértem, igaz, gyerekem, megígértem, hogy nem politizálok egy cseppet se, igaz? Egy centit nem. Most, amikor már gyönyörű vállalkozni lehet, hát óriási fejlő. Gyerekek, vállalkozni lehet. A szomszédunkban lakik egy atomtudós, mellette egy középiskolai, mellette egy főiskolai tanár, az most mind vállalkozik. Mindből lángosütő lesz. Hát nem gyönyörű, gyerekek, hát óriá, fejlődik, perspektíva, hát bárki lehet bármi, hát már van egy barátom, aki a vállalkozások jegyébe nősült, hát nem akarom ezt a szép estét itt ócsán elrontani, de olyan randa asszonyt az életben nem láttam, mint hát valami, még annál is randább, aki melletted ül, hát valami borzas. Ja, mutasd, ja, az a bátyám, na mindegy asszony úgy néz. Hát meddig érnek a hajad, mi? Ja nem, hát miért neki a vállalkozások jegyében, de még várjunk a zenével, mert megmondom miért, mert mondom neki, hát ez borzalmas randa, asszony. Hát gyerekek, olyan randa velem szembe jön, olyan, mintha menne. Komolyan mondom. Múltkor beszélgetek vele egy fél órát, akkor látom, hogy a feje len van. Hát na mindegy. Mondom neki, ez a randa, mint az égi háború, az a randa. Randa Józsikám, de az üzletben nagyon jó lesz. Sőt, ott lakik a húga, az még randá. Ennél földigérő kaszakeze van, borzasztó, igen. Így a földigére, bepisilek éjjel, ha meglátom, komolyan mondom. Hát Isten, a holnagy szőrzetébe takarítunk. Én még ilyet azt én. De az üzletbe nagyon jó lesz. Sőt, még ott lakik az öccse. Az öccse az olyan, mint a szódás üveg, mondom. Hogy? Szóval előálltunk pupos alul fölül spriccel. Egy borzasztó. De az üzletben nagyon jó lesz. Sőt, ott lakik az anyós is. Az anyós veletek szép háztartás. Az anyós a legrandább. De az orrand, de lemegy a bányába, följön a szén. Én még ilyet az életben. De az üzletben nagyon jó lesz. Hát mondom, milyen üzletet akarsz te nyitni? Azt mondja, szellemvasutat. Gyerekek, hát komolyan mondom nektek. Hadd kérdezzek valamit. Mi a legfontosabb dolog manapság a Földön kívül, no? A privatizáció, igaz? Hát igen, mert nem komoly. Mert mi nem privatizálunk, tudjátok, mit csinálunk? Privatizélünk. Na, erről írtunk egy kis dalt, hallgassátok meg. Három és. Privatizél. Szebb, mint a privát élet, úgy elringott, mint a hasis. Kabaréban privát humor, privatizél már a sasis. Eddig csak az állam izélt, mindig minket izélgetett. Ma mindenki privatizél, az állammal is izélhetek. Mindenki privatizél. Országszerte nagy a hajtás, privatizélj te is pajtás. Rákóczi téren is vivát árulhatod magad. Privát Fidesz, privát gazda, privát szövegét dagassza. Parlamentben privát duma, privát lopja pénzünk kupa. Mindenki privatizél. Privát hasba, privát gyomor, privát jólét, privát nyomor. Államilag ki vagy nyírva, betesznek egy privát sírba. Privát sírba nem nagy dolog, privát magad elhantolod. Privát költség, privát haszon, tele van a privát cipőm, gyerekek, azért mindenki privatizél.